Ma egy olyan helyre látogatunk el, ami Sepsiszentgyörgy egyik legújabb különlegessége, ami ráadásul egy olyan egyszerű helyen van, mint az 1. december 1918 utca 33-as szám alatt. Meghívást kaptam a Freszka 33-ba, aminek a jó hírét egészen Csíkszeredáig hallani, így nem volt kérdés, hogy útra kelek. Direkt nem éhesen jöttem, hogy az ízeket úgy tudjam megélni, hogy nem a hasom diktál. Mivel nem vagyok helyi, ezért kicsit keresnem kellett, de az átjárón áthaladva a sugásáruházzal szemben, a bank mellett kellett hátramenni az udvaron, és már ott is voltam. Ahogy beléptem az étterembe, egyből levett a lábamról, mert nem tudom, tudjátok-e rólam, de nagyon szeretem az olasz életérzést. A hely teljes mértékben tükrözi azt, amit elvárunk tőle, igényes, letisztult beltér, ahova a baráti körömet is elhívnám egy jó pizzázásra, mert a hely ezt is megengedi. Ahogy megérkeztem, egyből egy bruschettával vártak, ami mit mondjak, nagyon finom ízvilággal rendelkezett. A könnyed előételem után kikértem egy pityóka krémlevest, ami nem fogok hazudni, isteni volt. Ki is kértem már a következő ételemet, és hogy őszinte legyek, ezt vártam a legjobban. És képzeljétek, még a konyhára is beengedtek. Ezt nézzétek, alig várom megkóstoljam. Ezt tudjátok milyen? Nem, igazából szót se jutok. És most jön a habatortám, mert kértem még egy desszertet is. Most mi? Tényleg azt várod, erről is mondjam el, milyen finom? Hát szerintem ez egyértelmű. Freszka 33-at ti is imádni fogjátok, a címet tudjátok. 1. december 1918-as utca, 33 szám alatt a sugásáruházzal szemben.